Jó. Egyértelmű, hogy rám kell szavaznatok, hisz nincs más, aki kihívna engem. Így én leszek a király. Hogy is ne, Jack Sparrow-t kapitány. Kérdez az. Tudod mit, menj inkább vissza a fogadóba, és ölelgesd a rómos üvegedet úgy, ahogy szoktad, mert a kalózni úgyis engem választ majd új királynak. Elizabeth, menj inkább vissza babázni, a király választása felnőtté dolga. Hát épp ezért vagyok itt, én is elég felnőtt vagyok már, hogy induljak a választásom. Még hogy te? Ki akarsz engem hívni a híres Jack Sparrow kapitány? Képviselj, bármivel legyőzve. Nem már. De tudod, hogy aki veszi, örökre száműzzük őt egy lakatlan szigetre, ahol nincs egyetlen ház sem. Majd építek magamnak. Azon a szigeten nincs semmi étel. Majd halászok és vadászok magamnak. Azon a szigeten nincs senki, csak is az, kit oda száműznek. No, igazán. Akkor biztos nagyon rossz lesz neked ott kapitány egyedül. Nekem? Jól van, nem bánom. Elfogadom a kihívást, te meg én megmérkőzünk egymással. A háborgó tengere, a gyengéknek nincs helye, a hajó most oda repít, ahová senki se hív. Én leszek a királyotok, én leszek a királyotok, én leszek a királyotok is. Egy pillanat, ki ez a fiúcsú? Hát ki más, fekete szakár kapitány. Hát nincs is szakár. Azt mondjuk ez igaz, de csak azért nincsen meg mostanában, mert az a divat, hogy megborotválkozol, igaz kapitány? Igen. Tegyünk egy próbát, gyere ide, kedves kapitány. Felteszek neked néhány kérdést, amit csak az igazi fekete szakáll tudom. Jaj, segíts! Kedves kis fekete szakáll, mi az igazi neve? Fekete szakáll. Nem tudtam beugrasztam. Na figyelj! Egyszer, mikor Port Royal partjainál megálltunk, iszogattunk egy kicsit, elárultam neked a hajóm igazi nevét. Kapsz három lehetőséget, ha te vagy fekete szakáll, tudod melyik? A hajom neve? Hépettyes Katica Bogár? Nem. Valóban nem. A hajom neve? Csattogó Pillangó? Nem. Vagy Fekete Gyöngy? Igen! Jó, ez bárki tudhatja. Hajjé, húzz rá egyet, hajjé, húzz rá egyet, hajjé, húzz rá egyet, minden áldott reggel. Baj van a részek tengerésszel, baj van a részek tengerésszel, van a részek tengerésszel, minden áldott reggel. Hajjé, húzz rá egyet, hajjé, húzz rá egyet, hajjé, húzz rá egyet, minden áldott reggel. Jó, itt vagy? Zenézeket, festő. Nem tudom, drágám, mert bizonyára költséges, bár nem tagadom. Jót tenne az udvarnak egy kis fejlődés. Gondolj csak át, a mi udvarunk lenne a legmenőbb egész Európában. Jól hangzik, Beatrix, de bizonyára drága lenne. Mennyibe kerülne ez nekünk? Nos, én kiszámoltam, nagy uram, ez pontosan 12 000 ezüst denár. 12 000? Ebből duplájára növelhetem a sereg létszámát. Hát ez lehet, csak semmi értelme nem lenne, ugyanis béke van. Megjött Ábel Erdély fejedelme, és Áron a bolgár trónörökös, kik megkérik ezt? Tudod, mit mondott Áron az előbb? Így megrángatja a ruhám, azt mondja, te mese mondom. Ha engem választ a királylány, kap majd tőlem ajándékba egy... Mit vegyünk neki ajándékba? Bármit el tudok kitenni, mondj valamit, minek örülsz. Kapsz egy Ferrari-t? Ez igen! Ezt kiszasszoltál, de szép! Áskóztod meg egy isteni finomság! Na végre! Ennek már egész jó illata van. Végre? De most már kicsit félve kérdezem, mi ez pontosan?
ez nem más, mint mákos gilisztás puding. Akkor így szól az első. Mondja csak látszó. Ádám bátyám, pávát látván, száját látván, pávávávát, te jössz. Mi? Ez már feladat volt? Persze, hogy az volt. Ja, bocsánat, nem figyeltem, mert megcsikizett a kicsi. Persze. Jó lenne nem csikizni össze-vissza. Na jó, most már kérlek, tényleg figyelj. Most már figyelek, de nagyon figyelek, igen. Na. Szóval így szól. Igen. Ádám bátyám, pávát látván, száját látván, pávávávát. Jó, ez megvan. Jó, itt nem lesz dolgotok, ezt tudom. Ádám a halannam a dub. Nem hozhatsz nekem aranyat, ezüstöt, ékszert, sem kelmét, de hozd el a világ legnagyobb kincsét. A világ legnagyobb kincsét? Jól van, gondolkodok majd rajta, sok ötletem van. Szólok, ha megtaláltam a választ. Sok szerencsét, Balkó. Égányom téged. Tessék. Valakit, valamit szeretni kell, Isten szülőfölde, hazád. Kinek lelkében nincsen szeretet, az élete pusztaság. Valakit, valamit szeretni kell, nyíló virágot, kék eget. Minden koldusnál százszor koldusabb, ki senki semmit nem szeret.